Tudtátok, hogyha 1705 megkérdeztük volna valakitől Európában, hogy azok a mező közepén táncoló cigányok milyen nyelven beszélnek egymással, minden bizonyal azt válaszolták volna, hogy nem tudom. Ez azért van, mert a 18. századig szinte semmi ötlete nem volt a világnak arról, hogy honnan származik a romák nyelve a romani. Mondták volna azt is, hogy dotrakiul beszélünk, bár akkor még nem volt HBO. Sőt, 1697-ben Johann Christoph Wagenseld a romani nyelvet a német és a jiddis keverékeként írja le, amiben vannak még héber és fantasztikus szavak. Dotraki. Wagenseld azt is állította, hogy az első cigányok Németországban született zsidók. Nem lövöm le a poént, ha azt elmondom, hogy ezzel nagyon mellé talált. Ekkor publikált 1782-ben egy tanulmányt Johannes Rüdiger, amiben tudományosan bizonyítja a romani nyelv és az indiai nyelvek kapcsolatát. Hó, álljunk egy pillanatra! Honnan jött a gondolat, hogy köze van az indiaiaknak a romákhoz? Hát ebben közrejátszott nem más, mint a magyar Vál István református lelkész, és egy kicsit a szerencse is. Vál István, mikor a Leideni Egyetemen dolgozott, barátságot kötött három malabári fiatallal, és észrevette, hogy a nyelvük nagyon hasonlít az általa ismert magyarországi cigányok nyelvére. Ezért kihasználta a lehetőséget, és több ezer malabári szót írt le, és az általuk hordozott jelentést is. Amikor Váli hazatért, a magyarországi cigányok könnyedén lefordították az általa fejezett szavakat. Amint a tudósok meghallották ezt a történetet, olyan úton kezdtek el kutatni, ami bizonyítja ezt a kapcsolatot és összehasonlító nyelvészeti módszerek fejlődésének köszönhetően ezt az eredetet sikerült tisztázni. Hogy lássuk ezt a hasonlóságot, itt van egy mondat lováriul és hindiül. És a mondat, amit megnézzük mind a kétféleképpen, az nem más, mint hogy a hajam fekete. Ez romaniul és hindiul, ahogy látjátok, elég hasonló. Inkább nézzük meg magába csak pár szót, és itt is látszik, hogy mennyire sok a hasonlóság a két nyelv között. Vagy tudjátok mit? Számoljunk el 1-től 10-ig. Jeg, duj, trin, stár, pán, sov, efta, okto, ijedes. Hoppá! Itt is látszik, milyen sok hasonlóság. Persze hindiul direkt nem mondom ki a szavakat, mert félek, hogy elrontom a kiejtést. Már ennyi példából is látszódik szerintem, hogy mindenféleképpen van köze a roma nyelvnek Indiához. Sőt, maga a romani elnevezés is a romani sibből származik, ami szó szerint azt jelenti roma nyelv. Továbbá az új indo-árja nyelvek legtöbb definíciója íre végződik. Hindi, panjabi, bengáli, stb. A romani elnevezés tehát egyúttal a roma nyelvet is jelenti, illetve az indo-európai nyelvcsalád indo-árjaihoz való tartozásra is utal. Tehát, ha ma 2022-ben megkérdezünk valakit az utcán, hogy tudja, honnan származik a romani nyelv, minden bizonyal azt válaszolja, amit te is megtanultál ebben a videóba, hogy India.